Sziasztok, ez itt Pili Kalandja, negyedik rész. Remélem élvezni fogjátok. Sziasztok! Always yellow. Yep. Super mellow. Pili Kalandja! Always yellow. That's Viszlát, Pili! super mellow. Yellow, yellow, yellow. Azt hiszed, hogy ettől megnyereg lesz neked? Gyors vagy, nagyon gyors. De akarod el, nem is Nem vagy erősebb, mint én. Most szépen meghalsz. Engem nem bírsz átvenni, Skibidi. Azt látom, de most én is átalakulok, követem a példádat is átalakulok. Figyeld! Vagyok Super Skibidi Toilet. Hatalmas az energiát, Skibidi Toilet. Nem Pili. Köszönöm, Billy, de most Skibidi lögés. Meghalsz. Ezt nagyon nagy az energiát, de engem nem bírsz becsapni egy ütés. Ki vagy kerülve. Ez fájt. Átszúrtál. De nem feledkezz meg, hogy nekem nagyobb a hatalmam, mint a tiéd. Tessék, egy kis párpi. Köszönöm. Rossz volt. Ezért most megfizetsz, Billy. Skibidi, tán újra bedöltél a csapdámnak? Sparky az a legrosszabb ital. Ez az, gyertek vissza. Undorító, Billy. Végre kiszabadultunk. Fú, de rossz volt be. Ja, ne is mondd. Nézzétek Pilit, hogy ragyog. Jó, Azt a ne tényleg? fecsigeljük az időt, gyertek. Oké, most elmentek. Mi? Pili, nem hagyjunk itt. Ja, halló, szó sem lehet. Most mennetek kell, siessetek már. Most visszatérsz, Skibidi. Oké, menjünk. Pili, vigyázz magadra. Oké, viszlát, Pili barátom. Szlát, Billy! Azt nem úgy, hogy elmenjenek. Én sem. Aki bántani meri a társaimat, az megkeserüli. Szóval, viszlát, Skibidi! Ez nem lehet. Ketté vágott. Én nyertem, Skibidi. Sok hiszedőn megsemmisítés. Ennyi lett volna a negyedik rész. Sziasztok! Hello, Pili vagyok, te ki vagy? Ali, Son Goku vagyok.